Hellosztok, sziasztok srácok, én Barai Rafael vagyok, és ma folytatjuk a Star Wars Knights of the Old Republic első részét. Természetesen mindjárt kezdjük, csak megosztom a videót, és akkor utána bele is vágunk. Na, most, hogy ez megtörtént, hogy megosztottam, mehet is a történet. Szia Gábor! Ideje akkor elkezdeni a Knights of the Old Republicot. Már előbb is akartam live-olni, csak ennek nagyon örülök. Csak a nézőszámlálót akartam beállítani, meg egy-két dolgot, hogy még intenzívebb legyen a live, de nagyon szépen köszönöm, de nem jött össze, mert valami oknál fogva a YouTube, mikor beállítottam, hogy mikor akarom kezdeni a live-ot, nem akarta kidobni YouTube-ra, hogy hamarosan lesz live, úgyhogy hagytam az egészet. Viszont majd a következő live-nál majd ezt megpróbálom beállítani, mert szeretném azt, hogy a többiek is lássák, hogy mennyien vagyunk. Majd ilyen oldalra szeretnék ilyen csetet is beállítani, hogy jól nézzen ki. Remélem, hogy majd az nem húzza le a videó minőségét. Na mindegy. Nagyon ügyes vagy Gábor, így tovább, hajrá, nyomjad! Na, srácok, jelenleg ott tartottunk ugye, hogy végre találkoztunk a Jedi mesterekkel, ugye megbeszéltük velük, hogy szeretnénk mi is a Jedi útjára lépni, viszont ugye elég idősek vagyunk már, úgyhogy valójában ez elég problémás lenne, de mivel ilyen erősek vagyunk az erőbe, ezért ezt elnézik nekünk. Na, nézzük meg a küldetés naplót. Természetesen nem ír, de írja. Ugye a Jedi tanács eldöntötte akkor, hogy tanítani fognak minket. Ugye elsőnek a Jedi kódexet kell megtanulnunk, úgyhogy vágjunk is bele. Mondjuk azt írhatta volna, hogy hol kell megtanulni. I see you insist on wandering the halls of our enclave when you should be busy studying your lessons. You do not know the Jedi Code? Without knowledge of those doctrines, all your training will be for naught. Ja, hogy tőle kell megkérdezni. Jó, akkor megkérdezzük tőle. Tenets are the fundamental teachings of our order. There is no emotion. Nincs érzelem, béke van, nincs tudatlanság, tudás van, nincs szenvedély, egyensúly van, nincs káosz, harmónia van, nincs halál, erő van. There is harmony. There is no death. There is the Force. Learn these truths, apprentice, or we shall all regret the decision. Csak szólunk Gábor, hogy Jedik nélkül nem lennének szitek se, de no probléma. Nincs érzelem, béke van, nincs tudatlanság, tudás van.
Erről persze lövünk egy képet, hogy megjegyezzük. Hát így van. Nem tudnak egymás nélkül létezni. Ez kétségtelen. Úgyhogy... Greetings, my young pupil. Your progress has been most remarkable so far. Are you here to continue your training in the ways of the Jedi? Soon your apprenticeship will end, and you will be granted the title of Padawan, the lowest rank of those within the Jedi Order. Yet first you must ha valaki prove yourself támogatná worthy in the a traditions and customs of our csatornámat, order, lent as handed down a from leírásban master to pupil megtalálhatja, for hogy 1,000 generations. miként tud You must engem successfully complete támogatni, 3 tests before you earn de your már az place is among the elég, ha Jedi. csak feliratkozol rám. Igen, most már valamivel jobban vagyok, most már nem kölgök annyira. Plusz ugye most voltam, letusoltam, hogy előttetek ne kölgjem szét az agyamat. Úgyhogy... nyugodtan osszátok meg a videók, a videót, hogy éppen élőzök. Legyünk minél többen. Beszélgessünk. Érezzük jól magunkat. These tenets must always guide your actions. In everything you do, you must now prove you have a Jedi. There is no emotion. Béke van. There is no ignorance. Tudás van. There is no passion. Egyensúly van. There is no chaos. Harmónia van. There is no death. You have learned your studies well, apprentice. It will not be long before you are a full member of our order. But first, you must pass the second test and learn about the most prized possession of a Jedi. The very symbol of our order, the lightsaber. The lightsaber is the traditional weapon of our order. It is a symbol of a Jedi's skill, dedication, and authority. And each lightsaber is as individual as the Jedi who wields it. The blade is made of pure energy, focused by polished crystals in the hilt. As the second test, each Jedi must construct his lightsaber with his own hands. And now it is your time. Speak with Master Dorak, and he will guide you through the choosing of a crystal. Még van benne valami lánc is, nem? Hogy a láncaim lehullanak, és ezáltal erőhöz jutok, vagy valami ilyesmi. Ja, igen. Igen. Dorak mesterrel kell beszélnünk. You have come, young apprentice, at Master Zar's bidding. Helyes, jó dolog, ha vágod kenet. The time has come for you to choose the color of your lightsaber. This color also reflects your demeanor and position within the order. Ezt a fényszapja dumát én ettől szívgörcsöt kapok. Blue is the color of the Jedi Guardian. This Jedi battles against the forces of evil and the dark side. They focus more on combat training and use of the lightsaber. Yellow is the color of the Jedi Sentinel. This Jedi ferrets out deceit and injustice, bringing it to light. They focus less on combat. Hát lehet, hogy védelmező leszek, mert én ugye alapjába véve This Jedi seeks to bring balance to the universe. harcos típus vagyok, de gondolkodok a zölden is. A zöld szem nem jó, nem szeretem a sárga színt. Legyünk Jedi védelmezők. We shall see.
I will now ask you questions, and your responses will indicate which class you lean most towards. A woman and her small child are beset by a desperate-looking group of thugs. They're menacing her with weapons, and she screams to you for help. What do you do? Indeed. Very well. On to the next question. You are in combat with a dark Jedi allied with the Sith. There is a pause in the combat. What do you do? Yes, I suspected as much. Now for the next question. There is a locked door, and your goal lies on the Igen, other ez is side. egy jó dolog, mert ebből is látszódik, hogy tényleg törődtek a játékkal. I am beginning to see a pattern here, apprentice. I have a feeling about what you would be best at. But first, the final question. You are the head of an enclave on a contested world. The Dark Jedi have infiltrated and are causing unrest across the planet. What do you do? Yes, I thought as much. As I suspected, you would be most suitable as a Jedi consular. Which color and path do you believe yourself most suited to, apprentice? Here is a green crystal Legyen for your zöld, hogy lightsaber. ő Go azt mondja, speak hogy to jó, Master Jar again, and he will Jedi instruct you tanácsos on how to lennék, construct akkor it. az leszek. Gábor, ha van több olyan barátod, aki szereti a Knights of the Republicot, nyugodtan szólj nekik, hogy jöjjenek és nézzenek, mert lehet, hogy a mai nap folyamán több live is lesz szerintem, mert jó lenne, ha minél tovább jutnánk a játékba. Most ez szórakozik velem, hogy ez nem akar innen elmozdulni? Yeah? Sure. Már az is valami, mert ha már ketten néztek, már az is elég. We shall begin the construction of your lightsaber. Amúgy ez az érdekes, hogy néztem az adatokat, hogy mennyien nézték az eddigi részeket, tehát ilyen 75-en, 80-an már megnézték. És annak jobban örülnék, ha az a 80 ember, aki utólag megnézi, hogy inkább akkor nézni, mikor élőzök. Én nem tudom, hogy mi. Utólag jobb megnézni, vagy mi van? Kajak, nem értem őket. Az nem baj, Gábor. Max elmagyarázok neki a játékot, hogyha You have done extremely well in constructing your lightsaber, apprentice. Your crystal seems to have been set perfectly. It is rare indeed for that to happen the first time one constructs their lightsaber. These crystals are very rare,
found only in certain caves strung in the Force. By adding crystals to your lightsaber, you can alter or enhance its properties. There have even been unconfirmed rumors of certain Force-sensitive caves here on Dantooine that may hold these crystals. Meg tudom érteni, hát nekem sem volt egyszerű, még mikor elsőnek játszottam vele, csak nekem annyi mákom volt, hogy nekem a bátyám segített. It is a rumor only. I do not know if there's any truth in it, but you must learn first to use your lightsaber and take care when drawing it. Your lightsaber identifies you as a member of the Jedi Order. With such recognition comes honor and respect, and the attentions of dangerous enemies. The Sith and Dark Jedi will seek to destroy you, apprentice. And you must prove yourself worthy in battle against a foe who also wields a lightsaber. Are you ready to face the final challenge, apprentice? Az jó. Az egy jó dolog, hogyha önmagattól rájössz For every ezekre. Jedi, the threat of the dark side is always present. You must truly understand this before you are accepted Majd, into the Order. You hogyha must see the corruption of the dark side for végigvittük a yourself. Even Knights of the here Old on Republic Tatooine, első there részét, are places where the dark side akkor holds belevágok sway, a online twisting and részébe tainting is, nature itself. abból is majd lesznek Ancient growth, élőzések, once used ha for deep bírja a meditation by the i3-as Jedi, is now processzor, A reméljük, wave hogy of darkness bírni perverts fogja. the region around it. The Cathhounds in the area have become savage and ruthless. They have become a threat to the settlers. A threat the Jedi Hát have sajnos nem promised to tudok vele stop. mit tenni, tehát ez egy némi igazsággal van megfűszerezve a története. The Cathhounds are but a symptom of the true problem. You must journey into the grove and confront the true source Nyugodtan, of Gábor. darkness. That is your task. I can say no more. Some things you must see for yourself. None of the other Jedi at the Academy are permitted to help you in this task. But remember this, my young apprentice. A Jedi acts with patience and care, and those on the dark path are not always lost forever. The dark side still taints the ancient grove. Your lessons cannot continue until the spreading corruption of the dark side has been stopped. This is your task, apprentice. May the Force be with you. The Force be with you, my master. Na. Most, hogy... Aha. Jó. Na, most, hogy tisztázódott, hogy mi a feladat, vágjunk bele. Why are you bothering me? I'm here to speak with the council, not some servant. Pusztuljál már. Nem. Szétnézzünk azért, hát ha találunk cuccokat. Jó csomag. Az mindig jó jön. Achuta, unga kumbis tulpi kikoyana, tong patugas makdelia. Jeda badawana ni dibobo, tong nabungsha. Ka chikun ita donga, ikin kuno pamulerati. Játszunk vele egyet, legalább
nézzük meg, hogy milyen egy meccs. Nyilván nem áll szándékomban nagy lóvét most ezért kidobni. Aha. Csak nézzük meg a poén kedvéért. Aztán szépen haladunk majd tovább. Ezt már elvesztettük, úgyhogy mindegy. De ez nyilván benne van a pakliba, tehát okosan kell játszani vele. Na és akkor nyertünk egy kört. Lenne még akkor is. Várjál. 23. Az a baj, hogy kéne egy -3-as kártya. De hát nincs. Ilyenkor nem adja be. De én ennyire nem vagyok pénzfüggő. Tehát az azért... Most kéne egy -3-as kártya, de nincs, úgyhogy ezt megszívtuk. Na hát sajnos nem sikerült nyerni, srácok, de... majd legközelebb. Kicsit, mint hogyha sötét lenne a játék. Várjatok, azt hiszem, hogy arra kell kimenni. The council has decreed you may come and go as you... Rahesha Sandral is a nice young woman. Arlen Matali likes to lord his wealth over the... Hey there, what can I do for you? I was a little snappish when we last talked. I'm sorry about that. I get a little touchy when it comes to Griff. It's kind of embarrassing telling people about him. No, I want to tell you. Zalbar's a great listener, but it might be nice to talk about this with someone who doesn't reply and growls and grunts. I never knew Nyilván egy külföldi emberként azért nézik többen, mert ott ő már kellően híres. Én még nem vagyok az. Hát figyelj, majd úgy csináljuk, hogy ilyen egyórás részekre bontjuk, tehát lemegy egy, mit tudom én, 1 óra 6 perc, és akkor utána jön a következő live. Yeah, that's what I'm trying to say. Without my brother, I don't know where I'd be. He gambled and drank, and he was always borrowing money for his latest get-rich-quick scheme. But he had a good heart, you know? He taught me how to survive.
Showed me how to slice into a computer security system, how to get inside a locked building Majd without lehet több Star Wars and how to csoportba spot a is wealthy mark for a quick shot. megosztom, és akkor lehet, hogy többen jöttök. Yeah, Griff did right by me. I really miss him since he left. I keep hoping he'll come back someday. He promised me he would. He fell in with a bad crowd. It's all Lena's fault. She's the one who took him from me. Just batted those brushes at him and off he went. I don't want to talk about Griff and Lena. Just the thought of that space tramp makes my blood boil. Subject's closed as far as I'm concerned. If I'm gonna be any help to you, I can't be worrying about my brother running off with some intergalactic skank. So is there something else you need? Okay, have it your way. Yes, what's on your mind? Oh, you want to argue some more, is that it? What does it matter that much? Why can't you just leave it be? I just don't trust easily, and for good reasons, which are my own. Oh, damn it. I suppose I won't get any rest until I get well. You want to know why I don't trust anyone? Fine. Here goes. 5 years ago, the Jedi had just finished the war with the Mandalorians. Revan and Malak were heroes. I was damn proud to have served in their fleet. It was completely unexpected when they turned on us, invading the Republic while we were still weak. Nobody knew what to think, least of all me. Our heroes had become brutal, conquerors. And we were all de majd a többiekből is megpróbálok Jedi csinálni, bár azt még nem tudom, hogy kell, de megoldom. It's not that, that's not what I mean. That there were others, good, solid, trusted men who joined them. Malak and Revan and the Sith deserve to die for what they've done. But the ones who fled the Republic and joined them are even worse. The dark side has nothing to do with why they joined with the Sith. They deserve no mercy. I know, and I should apologize to you. I've become so accustomed to expecting the worst in others. Azt nem értem, hogy Kárt, hogy nem ismeri fel, hogy a mellette, vagyis a szemben lévő ember az az ember, akivel együtt szolgált. Na, mindegy, biztos az miatt, mert soha nem vette le, gondolom. Vagy nem tudom. Na mindegy, It is good sometimes to stop and reflect on végül is az a lényeg, hogy a beszélgetések megtörténtek, úgyhogy tudunk haladni. I do not believe we have met, apprentice. My name is Nemo. Is there something I can help you with? Indeed. What is it you would like from me? The Council has told you nothing of the Grove? Then it would not be my place to explain its significance. But as the light side can be embodied in nyilván nem kell benne sietni, nyugodtan használd ki az időt, nézz át mindent, beszélgess több emberrel. Is there something else I can help you with? About me? I am truly flattered. What is it you wish to know? As I have said, I believe, my name is Nemo. I am here by the will of the Jedi Council. Indeed, my young friend, that I am. I have served the Council for many years, and have seen many apprentices pass through this enclave. I think perhaps you place an undue importance on rank and hierarchy. Understandable, but regrettable also. We each serve in our place, high or low. Is there something else I can help you with? I hope your time is well spent here on Dantooine. No. Greetings, friend. I think I can safely assume you are a member of the Jedi Order. Does the Council... Oh, how may...
Well, as you can see, Dantooine is mostly plains and grassland, but it Hát has a figyelj! nice hearty soil. A lot of new people have come in the last generation or so. The ones you'll most likely hear about are the Sandals. Nem tudom, tehát ez az aréna rész, ez úgy tűnik, hogy neked nagyon fontos. And Nurek Sandal just can't seem to get along. And now Allen wants to get the council to do something. Well, from what I hear, it started about a week ago. See, Nurek's son, Cassis, is an archaeologist. Great lad, too, but he disappeared. Nurek, of course, blamed Allen, but even he didn't take it before the council. But now, Allen's son, Shen, has disappeared as well, and no one knows where he's gone. Allen blames Nurek. He thinks he's kidnapped his son. I don't know exactly what he wants to ask the council, but from what I know of Allen, he's probably going to be at... Is there anything else you require? Ever since the Republic beat them years ago, little groups have been roaming all over the place. With the Sith invasion, the Republic doesn't have the manpower to hunt them down. The Jedi are even worse off because Malik Hát ha jó páncélt akarsz, meg jó fegyvereket, persze, akkor mindenképp kellene. So, don't want to face them directly. That puts us in a kind of hard situation. Is there anything else I can help you with? Recently, the cat hounds have been acting much more aggressively. They've even attacked some of the settlers. Az a baj, hogy most már egyre több jó videós van, és annyira befoglalják a YouTube-nak a terét, hogy a kis videósoknak esélyük sincs. Farewell then. May the force be with you. Is that how it goes? Yeah. May the force be with you. Hello. I'm afraid I'm not very good at explaining things. If you have any questions, please ask my... Are you a Jedi? How long can you people continue to sit by and claim you protectors? Ha! You sit in your enclave safe from the Mandalorians while we suffer. No. They've been raiding planets across this sector and farms around here often. You Jedi have left them alone because they haven't harmed you. But they steal our property, destroy our land. I say we fight those Mandalorians. I fought them in the war. They're nothing but vicious pirates. We should stop them if we can. Those Mandalorians brutally killed my daughter. They came to our land demanding our livelihood. Nyilván nekem is jobb minőségbe kéne csinálom a videókat, mármint hogy úgy értem, hogy aktuálisabb játékokkal kéne foglalkoznom, csak hát sajnos a gépem az nem elég erős még. There was nothing I could do. Too many of the Mandalorians and their Duro's allies. I've come here to ask you, please, Master Jedi, stop these raiders and get revenge for my daughter. Nyilván persze valakinek jó, de ugye nekem mindenki a célközönségem, és és ugye az lenne a cél, hogy ne csak ketten nézzetek, hanem többen is. Hát nyilván nem kell, de nem rossz, hogyha megpróbálsz tenni érte. Greetings, young Jedi. I wonder if you could assist me. I seem to have lost my companion, you see? We were working on my farm to the north of here. I was working in the garden outside, and he was working inside. I heard the door to the house open, but not close. I went to see and found it wide open. I searched everywhere and could not find him. I worry so much. I need him back so... Cat hounds are not intelligent enough to open doors, although they have been more vicious lately. No, it must have been someone who could open the door by... No, the door was undamaged and showed no signs of tampering. Well, yes, it could have been, but he had no reason to run away. His programming...
Well, yes. He is a droid, but he is very valuable to Okay. me all the same. Köszi. He's the last piece of my poor passed away husband I have left. He's very dear to me, my precious is. I don't know what... He's the only companionship I have on all of Dantooine. He is a personal assistance droid. My husband was a genius at constructing droids. He made this one capable of taking care of me for the rest of my life. Remélem a robotnak nem csináltak kolbászt. My own personal ease. Bár mondjuk nem lennék meglepődve rajta. His absence gnaws at me like a gaping wound. Wow, she really misses her bride, Persze, mindenképp. Please, I beg of you, return my... Thank you, Master Jedi. If you find him, please. Na, majd hogyha megtaláljuk ezt a robotot, akkor visszaadjuk neki. Na. Szeretnék csapattársat váltani. Jó lenne rájönni, hogy melyik gomb az. De nyilván nem fog rájönni. Yes? Na mindegy. Izét be akarom hozni a... Kanderuszt. Azt értem, csak hogy a... Úgy értem, hogy a... Csapat cserére gondolok. Pedig régen ezt is tudtam. Aha. Melyik gomb az? Pedig régen tudtam ezt is. Én úgy tudom, hogy játék közben is lehet. Legalábbis úgy emlékszik, de aztán lehet, hogy a... Lehet, hogy az már inkább a második részben volt. Na mindegy. Nem érdekel. Hát az gyorsan megvolt.
Aha, tényleg, ja. Ez nem jó így. De ne támad már őket, hanem gyógyítsad magad. Nem pont így gondoltam, de mindegy. Ja, igen, rájöttem. Ready? Hát ebből már nem jövünk ki jól. Nyilván. De nem baj. Igen, majd a... Na, az megvolt. Igen, azt nem áll. Are you a Jedi? Wow. You Jedi. I said those Mandalorian, they came. There was nothing I could. I would. Drága kenyér. Greetings, young. Oh, but I sir. Maybe it was Cathal. No. But he's the. He as a. What? Please. Hát igen. Most is mentünk egyet, mert nincs kedvem megint ezt. Ja, kivesszük a kezéből. Sure. Igen, majd hozzá fogom kapcsolni, ja. What? Ready? What? És kéne egy pajzsot adni, úgyhogy mindjárt majd levesszük a csajszínű a pajzsot.
Nekem is majd az lesz a tervem a későbbiek során. Csak sikerüljön még időben. Jó, hogy nincsen nálam HP. Ez akkora király. Srácok, visszamegyünk HP-t vásárolni. Kellenek gyógycsomagok. Igen, tudom, de jobb, hogyha van nálam gyógycsomag. Minél több, mert nem fog tudni mindig a gyógyításhoz nyúlni. És szétnézzünk, hát ha van lehetőség itt vásárolni. Igen, mert pont úgy esett rá az a vascső, hogy nem tudtam róla leszedni a páncélt. Jó, ott nem találtam embert, aki árulna a cuccot. Mindjárt megnézzük. Aha. Akkor ki kell mennem a izéhez, mi? A ébenhéjához. Kuku. Ci gratullo da Bograshika. Tong Haitwam Chichi Jumplumpa. Takom Ju. Taco.
Ez a ő. Rondadito. Rondadito. Ja, aha, itt, aha. Artek kereskedő, oké. Achuta. Unga kun bis. Rondadito donga kun hankabi. Kachi kun idaho donga. Jedu mutka. Jedu mut. Jó, na, vásároltunk gyógycsomagot. Az egy jó dolog. Mindenképp persze megjegyezzük, meg nyomunk egy csapatcserét. Neki a zékel. A saját fegyvere. Bocsi srácok, hogy így húzom az időt, de fontos, hogy a csapat összhang meg legyen. Akár, de Kanderusnak a fegyverében most jobban bízok, mint a csajszéba. Sure. Na, most, hogy jók vagyunk, most már mehetünk. Ja, tudom. Yeah, what do you want? You want to hear tales of my exploits, of the wars I've... My name's Canderous, of the Mandalorian clan Ordo. I've been fighting across the galaxy for 40 of your years. For my people, it is the honor and glory of battle that rules us. It's through combat that we prove our worth, gain renown, and make our fortunes. Times have changed now. The Mandalore clans have been scattered across the rim. The Republic is in decline. And the Sith Empire rises. The clans as they were aren't a threat, but the galaxy still fears us. But now, when I think of the battles, we will... No. Mehetünk. Jó, na. Még igaz is. Azt mondja, hogy
Különösök. Persze, mert ahogy elmentek valakkor a császárhoz, ugye a császár a sötét erővel megbrizgálta az agyukat, és akkor így lett Revanból meg alakból Sith. No, please! Take my wife and children instead. Anything! De mi ez a nagy HP vesztés, te? Ah. Az biztos. A félelem technika nem hozzá. Na ugye érdekes, mert mikor a Half-Life 2-t élőztem, akkor többen néztek. Pedig az is egy retro játék már. Így van, így van. Hát még a könyv is írja, hogy ugye azzal a szándékkal mentek oda, hogy felfedezzék, hogy mi okozza ezt a sötét erőt. Így van, így van. Aha. Szerintem jól írtad a nevét. Pajzsokat fel. What? Huh? Neked se ártana egy jobb ruha. Sure. Hát nagyon jó játék volt, majd még folytatni is akarom az epizód vannal, csak nekem is annól meg volt félén amúgy. De jó lenne, ha kintetnék.
jobban rá kell menni a gyógyításra. Mert ez így nagyon gyengusz lesz. A blue shift ugye az nem is Gordonról szól, hanem egy külső csapatról. Hát mindenképp jó játék, az biztos. Az is lehet, hogy majd úgy csinálom, hogy lenyomok két Star Wars Knights of the Old Republic élőzést, aztán majd jön egy Half-Life 2 epizódban élőzés is. Majd még meglátom, hogy hogyan alakul az élet. Nem baj, ez benne volt a pakliban, nyilván. Mondjuk jöhetné pontosabban is. Már nem azért két filléri. Ó, hogy nyajás volt akkor. De mozduljál már. Majd mindjárt, várjál. Hát most ezeket kell elérni. Hogy... Ó, de jó lenne, ha nem 8000-en jönnétek, Istenem. De lőjünk át egy ökért. Ez így nagyon gáz. Nem azt csinálja, amit kérek tőle.
Találd el. Sure. Hát ez a gyógyítás, ez így nagyon gyenge. Mentünk addig, amíg lehetséges. Ja, folyton azt így, hogy mellé jutottak ki. Mozdulj már meg! Mozduljál már, te post! Már nem tudok. Nagyon gáz. Ráadásul izé sincs nálam, semmi, amivel fel tudnám. Csak köcsög. Majd a méreg úgyis leöl. Na találd már el, te zseniális ember! Most szórakozik velem. Hát jó van srácok, ezt úgy, ahogy túléltük, de... Király. Yes? Ja, azon vagyok. Sure. Megnézzük azt a csávót. Ez miért állott? Merre van ez a Juhanni vagy...
Ikin kuno pa muli. Tong hai tuang ji dong lupa. Nita poe tikito. Dolpa da gonqualeo. Tunga kunga. Una kundes ching balaka chikun ida haudonga. Ikin kuno pa mulera chikun. Spimo podona. Dio dura kunga be. Kunga diho donga kunga. Una kundes ching balamule. Tunking ba mulek. Tugning chatukune. Muleraves. Kachikun ida haudonga. Ikin kuno pa mulera chikun. Spimo podona. Kunga diho donga kunga. Una kundes ching balamule. Tunking ba mulek. Tugning chatukune. Muleraves. Kachikun ida haudonga. Ikin kuno pa mulera chikun. Spimo podon. Unda diho donga kun hankabi. Una kundes ching balamule. Tunking ba monotek. Tugning chatukune. Tudok róla. Muchasak pakhat. Kino. Another Jedi, huh? Helping that Twi'lek investigate. I'm Rickard Lusov. Maybe you can figure this out and let me get out of here. Well, I was out hunting Iriaz when I spotted one over here by the bridge. I pull out my rifle and aim at it. I couldn't see it that well, mind you, because the damn sun was in my eyes. So I shoot it and it drops. I walk over here and find Handon standing over. So why don't you get this whole farce over with and send that whiner Handon to the prison he belongs in? Oh. Ah, greetings. You must be assisting Master Baluk in his investigation. I'm Handon Gould. Perhaps you've heard of me? Well, I presume you wish to hear my story, then. I shall tell you, of course, but there's not much to it. I'm sure... You see, I was out here running earlier today. Yes, running. I do that a lot. Can't stand speeders, never use them. Keeps me in shape, too, you know. Anyway, I was out running on the other side of that bridge there, and all of a sudden I heard a shot coming from over here. I ran over and found this man Calder lying on the ground, dead. I saw Rickard come skulking out of the shadows of the rocks south of the river, and I knew something was wrong. I hit my emergency button and called the enclave right away. Well, there. That's my story. Now, please hurry this up and arrest Rickard so I can get on with my day. Greetings, apprentice. You must be the one that I am an information retrieval droid. If you had any need of my services, I have already retrieved some information from the archives on Calder. Is there any... My preliminary analysis of the body indicates that he was killed approximately 8 hours ago by a single energy blast to the torso. Is there any other information Basszus. you need? These plains are rife with wild animals, not all of them benign. The Iriaz are mostly docile, but can easily be provoked to violence. Calfhounds, on the other hand, are much more deadly. There have been over 35 catalogued attacks on settlers by calfhounds in the last 2 weeks. A general advisory was given out 3 days ago to carry a weapon at all times when on the plains. Small farms and holdings dot the plains and can provide safe refuge for those who need. Is there any other information you need? Very well. I will be here to assist you. So, what do you want to know? Well, I was out hunting Iriaz south of here, and I saw one over by the bridge. The sun was pretty much right behind it, though, so I couldn't see it none too clearly. I shot, and when I came over here, I found Handon standing over the body, holding his side. There wasn't an Iriaz in sight. I think he might have taken it. Calder must have been hunting it himself, because there was a rifle lying close to the body. Baluk's got that now. Mine, too. I want that back. So, what do you want to know? I told you already, didn't I? Was hunting some Iriaz.
Haven't seen many in the area recently, what with those cat hounds acting up. But they're still around. Was in my blind a little south of here when I spotted one, like I said before. I shot, pow, it went down. But when I come over here, there's Handed standing over the body and the Iriaz was gone. Now, I don't have nothing to do with this, so can I go now? Persze, mindenképp. So, what do you... Well, I kind of sprained my ankle running through the bush before I found the body, but it's nothing that serious. So... Right. How can I be of further... Injured? No, of course not. Why would I have been? Fit as a bathtub. I run, I don't know if I mentioned. How can I be of further assistance? Of course. Is there any... Thank you. Hát lehet szeretni, meg nem szeretni, de ezzel is lehet jó pontokat szerezni. Persze, azt is elintézzük majd. How can I be for... I was taking my daily constitutional. I just happened to be running by... Yes, quite often. I generally prefer a healthy body will breed a healthy... Injured? No. Of course. So, what? So, I told you, was in my blind a little south. Now I... Right. Valami nem jól csinálok. Hát, ha még többen néznétek, mint kettő, akkor még igen, akkor lehetne tippelgetni. Tehát abból a kettőből is csak te írsz. Másik az csak nézi. Ja. Jó, itt mentünk egyet, srácok, és hamarosan folytatom a streamet, csak most már 1 perc, vagyis 1 óra és 20 perce már megy a videó, és
Nem akarom, hogy túl hosszú legyen a videó. Amint vége ennek a videónak, egyből beállítok egy-két dolgot és akkor folytatjuk tovább. Srácok, ha tetszett a videó, akkor lájkold, ha nem tetszett, akkor nyugodtan diszlájkold. Ne felejts el a csatornára feliratkozni. A csengőt ne felejtsd el benyomni, már csak akkor kapsz értesítést a YouTube-tól, hogy csináltam videót. Úgyhogy srácok, a következő videót ugyanúgy osszátok meg, lájkoljátok, stb. Az elő legyen veletek. Sziasztok!